Az az érzésem, hogy a jó ember az a balfácának a szinonimája lett. Azt gondolod magad, hogy kicsit balfácánként élted az életed? Igen. Mai podcastünk vendége Rudolf Péter színművész, rendező, a Víg Színház nemrégiben újraválasztott igazgatója. Spontán visszajelzések alapján azt mondhatom, hogy sokkal többen szeretnek minden. Ez a mai műsor két részből áll, először egy személyesebb, hagyományos, de a szokásosnál jóval rövidebb beszélgetésben megidézzük azokat a váltásokat és fordulatokat, amelyek az elmúlt évtizedekben formálták Rudolf Péter pályáját. Mivel nagy az egóm, fölöslegesen hosszan tudok rágódni dolgokon. Tehát egy szörnyű narcisztikus alak vagyok. Aztán átváltunk egy játékosabb, de egyelőre kísérleti formára, ahol nem csak vendégünknek, hanem nekem is szint kell vallanom majd egy-egy véletlenszerűen előkerült állítás kapcsán. A döntéseink mögött gyakran nem elvek, hanem félelmek állnak, csak elegánsabban fogalmazzuk meg őket. Nagyon sokat lamentálok, viszont mikor összegyűlnek ügyek, akkor van, hogy 10 perc alatt végigfutok rajtuk, és addigra egy kitisztult égbolt van bennem, nem zavaros felhő. Az, hogy a saját pénzemmel nem tudok bánni, nem jelenti azt, hogy ne tudnék sok pénzt keresni. Akkor innom kell megint? Így van. Így van. Ezt milyen örömmel mondod, Igen. hogy egyformán leszünk Igen. részegek a végére. Igen. Régi ismerettségünkre tekintettel ez a találkozás talán egyszerre lesz nosztalgikus és nagyon is mai. A részleteket és a szabályokat akkor mondom el, amikor odaérünk. Tehát a mai podcast vendége Rudolf Péter. Kezdjük ott, hogy rég nem találkoztunk, tehát hogy leüljünk és Isten igazából alaposan elbeszélgessünk. Arra szerinted hány éve nem volt példa? Legalább 10 éve nem beszélgettünk. Mi nyilván összefutottunk itt-ott, bólintottunk, rohantunk, de hosszú beszélgetésben nem bonyolodtunk nagyon régen. Utána néztél, hogy mikor volt? Nem tudom, én sem, nem tudom. Újra fogunk ismerkedni, és mert azt mondtad előzetesen a telefonban nekem, hogy te nagyon unod a hagyományos interjúkat, előállunk egy kísérleti formával, de persze előtte hagyományos módon is beszélgetni fogunk kicsit. Magamat unom, nem magát a formát, hanem annyi riportot ad az ember, hogy kigyúr bizonyos mondatokat, és megpróbálom nem azokat használni. Na, de most akkor lesz módod nem olyan mondatokat használni. Itt minden vendégünkhöz egy rövid életrajzot mellékelek, az jön most. Rudolf Péter 1959-ben született Budapesten, 66 éves. Szülei pedagógusok voltak. Rudolf Péter egykegyerekként nőtt fel, a budapesti Móricz Zsigmond gimnáziumban érettségizett, majd 1983-ban a Színház és Filmművészeti Főiskolán végzett Marton László, Valló Péter és Montág Imre osztályában. 1983-tól 15 éven át a Víg Színház társulatának tagja volt, majd 1998-tól 4 évig szabadúszóként, aztán 2003 és 2005 között az Új Színház művészeti vezetőjeként dolgozott. 2005-től ismét szabadúszó lett, majd 2020. július 1-től kinevezték a Víg Színház igazgatójává. Munkásságát számos rangos díjjal ismerték el, köztük Kossuth díjjal, Jászai Mari díjjal, Prima Primissima díjjal és Budapest díszpolgára címmel. 35 éve él házasságban, színésznő feleségével, Nagykálózi Eszterrel, 3 gyereke van, 35 éves fia filmrendező, 32 éves lánya színész, nevelt lánya Montrealban végzett, ugyancsak színészként, jelenleg különböző filmekben dolgozik. Rudolf Péter hobbiai közé tartozik a foci, a sakk, a túrázás és a sorozatok nézése. Egy húzatra akkor ennyi, de majd szétszálazzuk. Lesz rá időnk, előtte azonban támogatóink is bejelentkeznek 15 másodpercben. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. OTP Travel, mert biztosan utazik. A mostani alkalommal Rudolf Péter színművész, rendező, a Víg Színház igazgatója a vendégünk. Ott kezdtük a beszélgetést, hogy milyen sok év, vagy talán több évtized is eltelt azóta, hogy nem találkoztunk. Noha, talán nem túlzok, azt mondom, én legalábbis úgy emlékszem, hogy eredetileg nagy barátságnak indult a mi találkozásunk, ami előfelvétel is egyetemistaként Kalocsán a lövészezredben történt, ugyanis együtt voltunk katonák 1978-79-ben. Nagyon szeretetre méltó embernek indultál. Azzá is váltál?
Az ember önmagáról nem tudja, hogy szeretetre méltó vagy nem, de mint alkat, az tudja önmagáról, hogy törekszik rá, hogy az legyen. Még egyszer meghívtalak a Friderikus Showba 1992-ben, akkor még lehet mondani, mindketten tejfelesztályú kölykök voltunk, ebből most visszaidézünk egy rövid részletet. Az ember figyeli a vásznat, figyeli a színpadot, akkor azt tapasztalja ugyebár, hogy tényleg főszerepek tucatját játszottad el a Víg Színházba, a filmvásznon épp úgy, életed első rendezésén túl, vagy nem is akármilyen darabot állítottál színpadra az elmúlt hónapokban. Szóval, mint akit az Isten a tenyerén hordoz, úgy tűnsz a mi számunkra, vagy az én számomra legalábbis. Vesztes alkat vagyok, ettől valószínűleg szerethető, és ettől valószínűleg eladható. Vesztes alkat? Vagy igen, elmondom, igen. Ez az emlékem, ez egy váci tornaversenyre tér vissza, 10 éves voltam, és otthon felejtettem mint mindig valamit, ezúttal tornanadrágomat, ami egy tornaverseny esetén elég kellemetlen. És kölcsönnadrágot kaptam egy nálam 2-3-szor nagyobb fiatalembertől, elég mókásan nézhettem ki. Annyira röhelyesen néztem ki, hogy amikor megcsináltam a 2 gyakorlatot, az egyikre 9-1-et, a másikra 9-2-t kaptam, hihetetlen komplikált gyakorlatok volt, föl kellett ugrani egy zsámolyra, és peckesen leugrani róla, mindegy, tehát 10 éves voltam, ez volt a feladat, de nagyon nívósan csináltam, koncentráltam, mindenki rajtam röhögött, mert lifegett közben ez a fekete nadrág. Annyira hihetetlen volt, hogy én nyertem, hogy én összeadtam magammal a 9-2 és a 9-1, az magasan a legnagyobb pontszám volt a peckesugrásban, hívjuk peckesugrásnak. És egyszerűen ott, akik mellettem álltak, mivel feszült rajtuk a tornanadrág, valahogy lehetetlenek tartották, hogy ez a lifegő, gatyájú fickó, ez megnyerhet egy ilyen versenyt, vagy nem illett a képbe. És valahogy így vagyok ezzel. Tehát ez a kölykösség is. Hát rendeztem egyet, és miközben nagyon sok pozitív visszajelzés volt, a legpozitívabb az volt, hogy élveztem csinálni. Nagyon érdekesen veregetik a vállamat közben. Tehát a dolog nem önmagában van érték, hogy történt egy rendezés így, úgy, ilyen hibákkal, olyan hibákkal, hanem itt egy kis ügyes srác. Valóban irritál, de most már olyan hosszú ideje vagyok kölyök, már egyébként egész fiatalon kölyök voltam, úgy látszik, ez mindig így van. Hát ennyi volt. De azóta eltelt 34 év. Jellemző ez a történet egyébként az egész életedre? Tehát, hogy még mindig egy kicsit kölyök számba vesznek, vagy azért kinőtted ezt a korszakot? Azt hiszem, kinőttem ezt a korszakot, de valóban nekem nagyon sok filmet hozott. Tehát az, hogy én 14-15 éves gyerekeket játszottam 20 évesen, tehát ez a kölykösség nagyon sokáig végigkövette az életemet, és közben nyilván mindig úgy éreztem, hogy ennél összetettebb, intellektuálisabb és macsóbb fickó vagyok, mint ahogy állandóan kölyökként rácsodálkozzam a világra. De azóta eltelt 34 év. Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy az aktív életünk java, ha számvetést csinálsz, hogy foglalod össze? Inkább elégedett vagy marad benned hiányérzet? A lényeget tekintve egy rendkívül szerencsés ember vagyok, és hogy van 3 ilyen gyerkőccöm, hogy a feleségemmel évtizedek óta, hogy vagyunk együtt, hogy a pályám hogyan alakult, tehát elég szánalmas dolog lenne, hogyha én nyafognék. Ettől persze látok bizonyos pontokat, ahol más döntéseket hoztam, de a legfontosabb, hogy az ember rájöjjön arra, hogy a rossz döntései is az ő döntései, és szeresse őket. Hogy egy szokványos riporteri fordulattal éljek, mire vagy a legbüszkébb, és mit tennél zárójelbe az elmúlt évtizedekből? Zárójelbe a frusztrációimat tenném, hiába dolgoztam ellene, végig kíséri az ember életét, vagy az enyémet. Mit illetően vagy frusztrált? Hogy mennyit foglalkozom a környezetem véleményével. Hogy mennyire tud az ember önazonos lenni, és azt mondom, hogy ezt én így gondolom, és ez így van, és miközben a szakmám lényege, hogy a visszajelzéssel kell tudnod mit kezdeni, arra tudni kell reagálni, de ha az egész életemre gondolkodom, 1-2-2-vel többet foglalkoztam ezzel, mint kellett volna. De büszke vagyok arra, hogy sikerült az édesem és az édesanyám logikája mentén tisztességgel végigélni az életemet. Fölül tudtam emelkedni a különböző helyzetekben, a saját érdekeimen, ha a tisztesség úgy kívánta. Magyarán, tehát amit otthonról hoztál értékrend, azt azért végig tudtad követni. Igen, annak sikerült megfelelnem. De jön a frusztráció része, hogy az az érzésem, hogy a jó ember az a balfácának a szinonimája lett. Azt gondolod magad, hogy kicsit balfácánként élted az életed? Igen. Bizonyos játszmákat átlátok, ha akarok, de nem akarok átlátni. Így viszont áldozatul tudsz esni bizonyos helyzetekben annak, hogy te nyitottan nézel a világba, maradjunk ennél a
kölykös figuránál, ami most már így ebben az esetben nyilván azért erőteljesen átfestődött. És mit tennél zárójelbe az elmúlt évtizedekből? Az összes ügyetlenségem. De az is én voltam. Tehát ezek az én döntéseim voltak, és nem akarok semmit sem zárójelbe tenni. A főiskola elvégzése után közvetlenül ugye 15 éven át a Víg Színház színésze voltál. 15 év után miért hagytad ott a Víg Színházat több mint 2 évtizedre? Kevés volt a szereplehetőség, vagy ennyi idő után nem találtad a helyed, vagy más ok állt a szakítás mögött? Nagyon jó helyzetben voltam. Akkor kezdtünk el rendezni. Enikő, Alföldi Robi, Hegedűs D. Géza, Eszenyi Enikő, Alföldi Robi, Hegedűs D. Géza, és játszottam is. Valahogy mégis azt éreztem, hogy maga alá temet az üzemmenet, hogy én keresgélőbb ember vagyok, hogy másfajta munkamódszerben jobban érezném magam, és azt éreztem, hogy amennyiben maradunk a magyar osztályzási 1-től 5-ig terjedő lehetőségeknél, hogy 4-eseket csinálok, és meg akartam tudni, hogy ennek ki az 4-eseket, oka. tehát hogy nem a legjobb képességeidet mutatod meg. Igen, és nem tudtam, hogy ennek én vagyok az oka, vagy ez a bizonyos üzemmenet, és ennek utána akartam járni. És sikerült eredményre jutni? Nagyon sok mindent csináltam, azt nagyon élveztem. Élveztem ezt a szabadságot. Egyszerre játszottam 1 évben Kecskeméten Bónit, a Csárdás királynőben, és 3. Richárdot Miskolcon. Tehát kerestem a helyemet. Marton azt mondta, Marton László, aki egyben ugye tanárom is volt, és a lányom tanára is volt. Ő azt mondta, hogy az a veszély ennek, amit most csinálsz, amikor eljöttem, hogy a humorodat fogják használni. És csak is a humorodat, mert a piacon az mindig kelendő bárucik lesz. Ebben valamilyen szinten igaza lett. Azt kell mondjam. De nem én osztom a szerepeket, tehát ugyanakkor rengeteg minden olyan dolgot csinálhattam, amit meg különben nem csinálhattam volna, meg tehát egyáltalán nem érzem kudarcnak vagy rossz döntésnek, hogy akkor én ezt megléptem. Viszont 2020-ban, amikor visszamentél a Vígbe, a színház tele volt botrányokkal, ugye Eszenyi Enikő visszalépett az igazgatástól, pedig egy újabb periódusra már elnyerte a vezetői széket, de végül téged kértek föl igazgatónak, annak ellenére, hogy az igazgatói pályázaton te a második lettél. Hogy volt bátorságot belevágni egy ilyen kiélezett, feszült helyzetbe ebbe az egészbe? Egyrészt a botrány miatt, másrészt mert alapvetően, ha jól gondolom, te nem vagy ez a konfliktuskereső alkat. Legalábbis én konfliktuskerülőnek ismertelek inkább meg, és ha jól gondolom, a válságkezelés, pláne meg az érzelmi válságkezelés nem a te műfajod. De igen. Igen? Igen, úgy éreztem, hogy volt rám igény. Ez abból is kiderült, hogy amikor a házi színpadon, a Víg Színház stúdió színházában összegyűltünk, amennyien össze tudtunk ott gyűlni, akkor 97%-ban javasolták az én pályázatomat. Ha ez nem így lett volna, és ennél látványosan kevesebb lett volna, én másnap nem mentem volna be a meghallgatásra a fővárosba. Magyarul tehát a társulat szavazta meg, hogy ha Eszenyi nincs, akkor te legyél az igazgató? Ebben erősen benne volt, hogy én nagyon sok mindenki mellett nőttem föl. Tehát, hogy bennem egyszerre megvolt a múlt, a 17 év, egy kapcsolódási pont ehhez a szellemiséghez, ami a Víg Színház, és közben meg valóban nem voltam akkor részese azoknak a napi fájdalmaknak, amik ott érezhetően jelen voltak az épületben. És beváltál egy ilyen súlyos belső feszültség kezelésében? Nem egyszerűsítette el az életet a Covid, és azután az infláció, tehát nagyon sok tehertétel volt, de ami maga a feladat volt, az megvalósult, hogy az emberek jókedéllyel léteznek a falak között. Téged szeretnek a társulati tagok, a színészek és az ott dolgozók a Vígben? Egyáltalán egy ilyen sok egót alkalmazó munkahelyen fontos, hogy szeretetre méltó legyen a vezető? Nagyon veszélyes ez, mert nem tudom, a vezetők mennyire látják, mennyire látom én magam a 3. emeletről, hogy mi a viszony. Nem hiszem, hogy megint 97%-os lenne a támogatottságom, hiszen az egy ilyen furcsa pillanat volt, amikor úgy lépsz be ebbe az épületbe, hogy csak történjen valami, és Péter, te alkalmas leszel erre. Én abban reménykedem, én nem tudok erre válaszolni, erre nem tudok egy korrekt választ adni. Az az érzetem, ezt tudom mondani, hogy nem nagyon csökkent ez a százalék. A spontán visszajelzések alapján azt mondhatom, hogy sokkal többen szeretnek, mint nem.
Azt már megszoktad, hogy igazgató lettél? Hát hiszen ott voltál kisfiú, és eltelik pár évtized, és te vagy egyszer csak a hierarchia csúcsán. Én nem akartam igazgató lenni. Hát dehogy nem beadtál egy pályázatot. Beadtam a pályázatot. De nem úgy jöttem, mentem. Vannak emberek, akiknek ez a fajta kihívás, ez az életük célja. Azzá válik. Én nekem így nem volt bennem. Azt mondom, hogy dolgom van. És hogy nekem szolgálnom kell azt az intézményt, amelyiktől én annyi mindent kaptam fiatal koromban. Kicsit meg is untad a színészetet? Tehát következik abból, hogy az ember pár évtizeden át gyakorolja a mindig más bőrébe bújást, egy idő után ebből elege lesz, és azt akarja, hogy akkor az egész fölé, vagy az egész csúcsára helyezkedve, valahogy ő határozza meg azt, hogy mondjuk egy ekkora színház, mint a Víg Színház, amely ugye 130 éves az idén, hogy abba az irányba menjen, amit ő gondol jónak? Itt van ez az elképesztő épület, ezzel a 130 évvel, a mítikus elődökkel, és hogyha van egy igény magában az épületben, az ott dolgozókban, hogy te lépj ide be, és tedd a dolgod, ahogy mondtam ennél a pályázatbeadásnál, ez érezhető volt, az egy felhatalmazás, akkor igen, nekem dolgom van a Víg Színházban. Még az igazgatói funkciódra visszatérve, kicsit azért lepődtem meg, hogy te elvállalod az igazgatást a Víg Színház élén adott esetben, mert töprengő, hezitáló, bizonytalankodó alkat vagy, amit csak azért hozok szóba, mert egy talán Story magazinbeli interjúban te magad jellemzed így magadat. De való igazgatónak kérdezem én egy 270 embert, ugye foglalkoztató színházi nagyüzem vezetőjének egy ilyen alkatú ember, mint amilyen te vagy? Igen, ez nem szerencsés, de a nagy döntéseknél akkor gyors tudok lenni. Igen, mérleg aszcendensű mérlegként nyilván többet mérlegelek, talán, mint ami a beosztottaknak jól esik, de a hezitálással kapcsolatban édesapám hatott rám, aki egy olyan tudású és megszállott szakember pedagógiai vonalon, nyelvészként, irodalmárként és történészként a maga idejében bizonyos lépéseket nem tett meg, tehát az én szemszögemből úgy gondolom, hogy meg kellett volna lépnie. És amikor ide érkeztünk, azt gondoltam, hogy a saját szorongásomat le kell győznöm, és lépnem kell. De azért az igazgatás, hogyha nem nekem való lett volna, az kiderült volna az elmúlt pár évben. Így volt ez a filmrendezésnél is, hogy megmerjem lépni, és a színházrendezésnél is. Nagyon sokszor használták már ezt a képet, hogyha a halálos ágyamon fekszem, akkor mi a rosszabb hír nekem, amikor ott nézem a berendezést. Hogy rossz igazgató voltam, fölöslegesen lavíroztam magam ebbe a helyzetbe, vagy meg sem léptem, akkor a meg sem léptemet, azt rosszabb változatnak tartom. Ha 2031-ig vezeted a Víg Színházat, szerinted kialakulhat egy olyan időszak, amit később Rudolf korszaknak neveznek majd? Nagyon tanulságos volt megcsinálni a Víg 125-et, ahol feldolgoztuk a saját életünket, és megcsináltunk egy ilyen filmet. Ennek a legnagyobb tanulsága az volt, hogy az ember nem látja tisztán a saját helyzetét. A saját életem is benne volt, és visszanézve láttam, hogy mennyire nem láttam tisztán embereket, ügyeket, bizonyos értelemben mondhatnám így utólag, hogy kisszerűbben a saját szemüvegemet használtam csak, de nyilván az akkori helyzetemhez adekvát módon ez a szemüveg dukált. A színház történet utólag fogja majd nyilván az én pár évemet, vagy a mi munkatársaimmal együtt ezt a pár évet megítélni. Itt most ezt nem lehet tudni. Ugye az életrajzodban említettem, hogy feleségeddel, Nagykálózi Eszterrel 2 közös gyereketek van, és neveltetek egy harmadik gyereket, egy ma már nagy lányt, aki Eszter előző házasságából született. 3 gyerek apjaként mi volt a szülői stratégiád? Terelted őket valamilyen általad helyesnek vélt irányba, vagy hagytad őket saját útjukat járni, és csak menedzselted az ő saját elképzeléseiket? Ez elég egyértelmű. A saját útjukat járják. Flóra járt Földessy Margithoz, tehát nála egészen egyértelmű volt, hogy ezzel akar foglalkozni, édesapja Quintus Kornát, tehát együtt ültünk a Margitnál, 2 apja, egy anyja, mindenki színész, és megállapítottuk, hogy neki ez köze van, ő Montrealban végzett. A fiam akkor még alapvetően zenével akart foglalkozni, meghozták a pianinót, amit tulajdonképpen a Szonya kedvéért vettünk, és a fiam leült és eljátszott rajta mindenféle dallamokat újra és újra. És aztán váltott és filmrendező lett, és a kislányunk pedig Martonász osztályában járt, és ennek is volt azért valami
valami bukéja. Te is oda jártál, igen, és igen, pár évtizeddel később a lányod is. Igen, de én azt sosem értettem, amikor kollégák azt mondják, hogy jaj, csak ezt ne csinálja. Ezt én nem értettem. Hát igen, az ember tisztában van a veszélyeivel, igen, az ember tudja, hogy itt veszélyesen közel van mindig a keserűség, a hiányérzet lehetősége, de az ember szereti és tiszteli, amit csinál. Elégtétel ez neked? Tehát, hogy mindhárom gyerek tulajdonképpen a ti pályátok környékén van? Nem, legyenek boldog. Ez olyan egyszerű. Ha most a fejébe vette volna a fiam, hogy cipész szeretne lenni, akkor legyen cipész. De mégiscsak ebben nőttek föl. Legózás közben mégiscsak hallotta, hogy díszletekről, jelmezekről, szerepekről beszélgettünk. Tehát nyilván ez beépül. Eszterrel szerintem tettük a dolgunkat, és hittünk abban, hogy elég esélyt tudunk teremteni arra, hogy megtalálják azt, ami a leginkább izgatja őket. És teszem, a színészlányot kikéri a tanácsodat, vagy tanácsaitokat egy alakítás előtt? Mi nagyon sok mindenről beszélgettünk szakmai vonalon is. Én nagyon izgulok, ha ők néznek, és hát most túl estünk a tűzkeresztségen. Nem olyan régen egy színpadon voltam Szonyával, improvizáltunk Miskolcon, és izgultam. Nagyon izgultam, ő is plusz izgalmat érzett. Hát meg akar az ember felelni, imponálni akar. Ha az Eszter néz, akkor is egy plusz izgalom van bennem. És ezzel így vagyunk családilag, szeretne az ember megfelelni azoknak az elvárásoknak, amikről ő maga mesélt vagy támasztott. Flóra Montrealba felvitelizett, fel is vették, és akkor azt kérte, hogy ne nézzem. Tehát úgy mondta az anyagokat, hogy nekem előre felé kellett néznem. De miért ott lehetél a felvételén? Nem, hanem amikor készült. Ja. Szonya vett egy nagy levegőt, őt meghallgattuk. Ő a legkisebb. Ő a legkisebb. Mindegyikükben ott volt a spiritus, azt a jó érzéssel azért megállapítottuk, és most pedig igen, megbeszélünk dolgokat, de pont úgy, mint egy kollégával. Ezt meg kell tanulni, hogy attól, hogy az illető a lányod, a feleséged, a fiad, a premier környékén ugyanazzal az óvatossággal kell beszélni. Na jó, hát körülbelül ennyi volt, nem túl hosszú, ez az első rész. Most jönnek támogatóink, közben kicsit átrendezzük itt a stúdióasztalunkat, és aztán belevágunk tulajdonképpen egy kísérleti játékba, melynek címe Igen vagy Nem. Ezzel folytatjuk majd rövidesen. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Like a lifeboat when you're lost at sea, I will carry you. Chery Tiggo modellek már 8.990.000 forinttól. Legalább 1 millió forint kedvezmény. Most 1% THM finanszírozás. Minden modellre 7 év vagy 150.000 kilométer garancia. Chery Autó. Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Tehát ez itt a Friderikus Podcast Igen vagy Nem című kísérleti játéka Rudolf Péter színművésszel, rendezővel. Szabályismertetéssel kezdjük, ami azt jelenti, hogy itt középen mindenféle állítások vannak, egy-egy kartonlapon egy-egy állítás. Hol te húzol, és felolvasod, ami rajta van, és megtippeled, hogy arra az állításra én igennel vagy nemmel felelek. Az italok azért vannak itt két oldalt, mert mind a két pohárban mondjuk úgy, hogy kedvenc italaink. Az én esetemben én konyakot töltöttem ma estére, te pedig rozépezsgőt kaptál. Ha hibázunk, akkor iszunk? Igen, tehát ha aki nem találja el a másik kérdésre adandó válaszát, az iszik egy kortyot a saját italából, és húzogatjuk, hogy igen vagy nem, attól függ, hogy mit tippelsz meg. Na most vannak mindenféle igen és nem korongok. Te is kapsz egy csomagot, tessék. Az pedig akkor, amikor meg kell tippelned, hogy én mit válaszolok az adott állításra, igennel vagy nemmel, azt akkor nem tudom én, fölteszed, de lefordítva, hogy ellenőrizhessem utána, hogy valóban arra gondoltál. Jó, bonyolult, nem simlisztél. Igen. Világos a játék? Annak tűnik. Na most várjál, de mi legyen a nyeremény, mert azért pontokra megy a dolog. Én azt teszeltem ki, ha egyetértesz, hogy aki nyer, igen, mint győztes, azt a másiknak meg kell ünnepelni a maga módján, ami azt jelenti, hogy van
neked vagy a Víg Színháznak mondjuk Facebook oldala? Van természetesen. Igen. Nekem is van Facebook oldalam. Ha te nyersz, akkor én írok egy nagyon szép megemlékezést rólad. Úgy értem, hogy te milyen nagyszerű ember vagy. Abban a nem várt esetben, ha én veszitek, akkor a mi Facebook oldalunkon kell egy dicshimnuszt zengenünk rólad? Igen, de csak a realitások mentén, jó? Jó. Én is a realitások mentén fogok fogalmazni, jó? Kezdhetjük? Nem, próbáljuk ki. Tessék. Na, akkor az elsőt kihúzom. A legnagyobb egóval rendelkező emberek gyakran a legsebezhetőbbek. Hogy erre te mit válaszolnál, ezt először nekem kell kitalálni, de azt a kis korongot, azt válaszd, amelyik a valóságos válaszod. Hát, én azt gondolom, Péter, hogy igen. Hogy a te esetedben, bár a legnagyobb egóval rendelkező emberek gyakran a legsebezhetőbbek, hát te nagy egóval rendelkezel. Ha színész vagy, akkor mégiscsak ez így van, nem? Jól gondolom. Na jó, a poharadat én azt mondom, hogy felét tolom. Hogy te erre azt fogod mondani, hogy igen, mert hogy nagy egóval rendelkezel, és ennek folytán nagy a sebezhetőséged is. Valahogy nekem az életed eddigi alakulásából, amennyit ismerek, és az elejét ismertem, a közepét csak inkább újságok szintjén ismertem meg, szerintem ez így van. Egyetértek, úgyhogy ezt eltaláltad, mert minél nagyobb az ego, annál több visszajelzésre vágyik az illető, és egy idő után nem elég. Tehát igen, azt gondolom, hogy a nagy ego ára, vagy belejárója a sebezhetőség. A sebezhetőség önmagában az valamiféle kiszolgáltatottság, egy folyamatos idegállapot valószínűleg a nagy ego. A nagy ego ugyanúgy egy narcisztikusságra vezethető vissza, akkor ezek szerint kénytelen vagyok azt mondani, hogy esetemben is, hogyha hol túlértékeled magad, hol alul. Uh-huh. Az is valószínűleg a narcisztikusság egy formája. Te például önmagadnak az értékeléséhez szoktál segítséget kérni? Szüleim nyilván egy nagyon fontos visszajelzési pont, feleségem, gyerekeim, és így folyamatosan lehet tágítani a kört. Igen. És ha negatív véleményt mondanak, akkor vitatkozol, vagy rögtön elfogadod? Nagyon erősen úgy nevelt ez a két pedagógus csodás ember engem, hogy fel tudjam dolgozni, de mivel nagy az egóm, fölöslegesen hosszan tudok rágódni dolgokon. Tehát egy szörnyű narcisztikus alak vagyok. Na viszont innod kell akkor, mert eltaláltam. Igen. Egy kortyot. Igen, rendben. És akkor most te húzol egyet. És akkor itt fölolvasom. A mai világban a botrány jobban számít, mint a teljesítmény. Uh-huh. Ezt gyorsan el tudom dönteni. Mit gondolsz? Azt gondolom, hogy te mit gondolsz, ugye? Azt gondolom, hogy elfogadod ezt a... Hogy tehát azt mondom, hogy a mai világban... Mondom, hogy igen, hogy eltorzult. Én azt mondom, hogy eltorzult ennyire a világ. Igen, tettem. És igen. Abszolút. Tehát nagyon-nagyon eltorzult ilyen tekintetben. Tehát ma már a teljesítmény, ezért nem is értettem, amit az első részben mondtál, illetve valamennyire ehhez kapcsolódtál, hogy azért színészként, rendezőként, egyáltalán színházi alkotóemberként akármit is leteszel az asztalra, nem csap akkorát, és nem írnak róla öles betűkkel, meg nagy cikkeket az újságok, de ha történetesen tilosban parkolsz, azt napokig elemzik. Szóval ez valami egészen eszement világ. Önmagában az, hogy mekkorát üt, hogy mennyien klikkelnek rá, az nem jelenti azt, hogy ezzel az üggyel egyébként valaki felépítette a méltóságát, az ismertségét építette csak föl. És a mai világban ez nem úgy van, hogy csak az ismertség számít? Én megkaptam már producertől, nem olyan régen, egy szerződtetési tárgyaláson, hogy nekem nincs Facebook oldalam, és a nálam fiatalabb, nagyon tehetséges ember pályán eltöltött évei alapján a töredékét tehette még, mert nem volt módja letenni az asztalra, de mivel egy komoly követői oldala van, ez egy szempont. És azt hallottam, hogy komoly sportolóknál is, ahol pedig azt gondolod, hogy méter per szekundum, gyorsulás, passz képesség, hogy a szerződtetésnél van 5 nagyon tehetséges futballista, hogy ott is szempont, mert hiszen... az ismerted? Hát igen, engem a legjobban az irritál, amikor a cikk tartalmának semmi köze egyébként a figyelemfelkeltő cikk címhez, ez szerintem tiltandó lehetne a klikvadászat érdekében. Tehát akkor mindezzel te azt állítod, hogy a bulvár az alapvetően tönkreteszi a normális értékrendet?
Igen, félrevisz, és rákényszeríti az összes szereplőt, aki a placon van arra, hogy hangzatosan fogalmazzon. Akkor most nekem innom kell, ugye, mert hogy eltaláltad a válaszomat. Húzok egy újabbat. A demokrácia egyik gyengesége, hogy a kevésbé tájékozott vagy könnyebben befolyásolható emberek szavazata is ugyanannyit ér, mint akik naprakészek és igen olvasottak. Igen. Korongot válasszál? Azt mondom, amit gondolok. Igen. Megmondom, hogy miért gondolok erre, ugyanis tényleg így van. Tehát miközben hiszek az emberi egyenlőségben, meg egy csomó ilyen hangzatos dologban, de az lehetetlen, hogy magammal tudok itt előjönni, aki napi 6-8 órát olvasással töltök, tájékozódom folyamatosan. A részletekben is elmerülök, és jön akkor valaki, akinek vagy azért, mert nincs elég ideje, vagy azért, mert pénzt kell keresni, családa, mindegy is a körülmény, de hogy jóval kevésbé tájékozott, hogy ne beszéljek azokról, akik abszolút tájékozatlanok, és ugyanannyit ér a szavazata, mint az enyém. Ez tényleg gyenge pontja a demokráciának. Nem nulláznám le azokét sem, de egy kisebb szorzóval, tehát az egynél kisebb szorzóval szoroznám meg. Na ezzel szemben mutasd a korongodat? Egyetértek, Igen. megint innom kell. Nagyon veszélyes gondolat persze, mert elitista, de akkor elitista, hogyha valamiféle iskolázottsághoz kötjük, mert tudjuk, az intellektus ennél egy sokkal összetettebb dolog, mint hogy azt mondja, hogy valaki elvégzett egy oskolát, és akkor már egyszer csak jogosultá válik. Nagyon nehéz a szűrés. Volt egy barátom, aki felvetette, hogy valami tesztet esetleg ki lehetne töltetni. Na de te is azt mondod, hogy valamilyen szűrést kéne alkalmazni, a tudás kéne, és a nem tudás azt mondom, között. Hogy van egy felelősség az embernek, amikor oda megy az urnákhoz, és azt mondja, hogy vagy most egyáltalán, amikor véleményt nyilvánít, valóban becsatlakozik, valamit aláír. Az egy jó érzés, hogy én hozzájárulok a hazám sorsának alakításához, de bizonyos információk birtokában kell megtennem. És hogyha ezeket nem tudom, de nagyon, nagyon félve mondom, mert közben nem tudom a következő lépést meghúzni, hogy milyen módon lehet valakiket, vagy milyen alapon lehet kizárni a szavazásból. Szűrjék ki az okosok, legyen ez az ő feladatuk. Én odáig megyek el, amit a kérdés feltételez, hogy a demokráciának valóban gyengesége. Ez gyengesége. Erre a válasz igen, úgyhogy és akkor... egészséged. Most akkor te húzol. Igen. Tehát az állítás. Nagyon is segítette a karrieremet, hogy férfi vagyok, és nem nő. Kérem a korongot. Igen. És akkor az italomat told oda, amit te gondolsz. Igen. És indokold. Mert egy olyan korszakban kezdted ezt a munkát, amikor még a férfi sovinizmus győzedelmeskedett, és ezen a pályán megpróbálok visszagondolni arra az időszakra, amikor elkezdted a rádiózást. Volt egy-két nagy név, de amikor már tovább, tehát a karrieredre, az egész életedre gondolok, akkor például ilyen showműsorokat, amiket elkezdtél, én nem emlékszem akkor mondjuk, hogy ebben a műfajban nő dolgozott volna, és az egész világ úgy volt fölépítve, hogy nőként nehezebb volt egy olyan fajta szervezetet mögé tenni, mint amit neked mögé kellett tenni, és szokatlan is volt. Én erre nemmel válaszoltam, ugyanis én abszolút nem vettem észre, hogy mondjuk a pályatársaim, és tudnék itt konkrét neveket mondani, akikkel a rádiózást együtt kezdtem, és lányok, ne ugyanúgy hasítottak volna. Tehát az, hogy én férfinak vagy fiúnak születtem, ez számomra nem adott hozzá. Tehát én a nemiségnek ebben nem látom a jelentőségét. De az a része, amikor te ezt kinyitottad, és a televíziózás felé elindultál, ugyanezzel a készségekkel nőként szerintem nehezebb utad lett volna. Nem nagyon volt egyszerű, de az nem a férfinak vagy a nőnek szólt, hanem annak szólt, hogy fiatalként, ha nagyon sokat akarsz és hirtelen harapni, vagy azt hiszik, hogy átmenet nélkül harapni, akkor ez nem olyan egyszerű. Szóval nem tudom, a te életedben ez hogy volt, de hogy itt mondtad az első részben a visszajátszott 92-es felvétel, hogy
kölyöknek tekintettek. Hosszú ideig mondjuk az alkatod is olyan volt, és bármit is alakítottál, jaj, milyen ügyeske vagy. Tehát úgy jelképesen helyes fickó, megpacskolták a fenekedet, aztán mentél tovább. Szóval nem tudom, én e tekintetben egyáltalán nem vagyok meggyőződve arról, hogy segítette a karrieremet, hogy férfinak születtem és nem nőnek. Úgyhogy veszítettél, nagyon sajnálom. Úgyhogy akkor nekem most nem kell innom. Neked ugye? nem kell, megpróbálom nagyon kis kortyokban haladni. Akkor jön a következő állítás. Most én készítem ki akkor A döntéseink mögött gyakran nem elvek, hanem félelmek állnak, csak elegánsabban fogalmazzuk meg őket. Döntéseink mögött gyakran nem elvek, hanem félelmek állnak, csak elegánsabban fogalmazzuk meg őket. Azt hiszem, hogy te erre igent mondasz. Mégpedig miért is gondolom, hogy gyakran fél. Talán, igen, megvan. Talán abból, amit itt az első részben beszélgettünk, meg amit menet közben az elmúlt 30-40-50 évben olvastam rólad, hogy azért te sokkal görcsösebben, félelmekkel telítettebb módon élted az életedet, és szerintem, amikor döntesz is, az a pillanat határozza meg, hogy te most hogy döntesz, hogy na jó, akkor most már el kell dönteni, akkor legyen igen. De hogy a megfontolásaidnak nem jutsz a végére, ebben majdnem biztos vagyok. Na? Nem? Ez az erősségem, hogy elvek alapján döntök, hogy utána aztán szorongok, főleg előtte szorongok. Abban igazad van, hogy ezek a szorongások és félelmek, ezek egyébként befolyásolják az életemet, és nagyon megküzdök ezért az én saját elvi döntésemért. Uh-huh. Hát ezen megdöbbentem. Valamiért azt hittem, ha adott esetben döntesz valahogy, az egy csomó bizonytalanságból adódik, egyszer csak eljön, hogy most már muszáj dönteni, és akkor ami akkor az eszedbe jut, de ez nem így van. Nagyon, nagyon sokat lamentálok, viszont mikor összegyűlnek ügyek, akkor van, hogy 10 perc alatt végigfutok rajtuk, és addigra egy kitisztult égbolt van bennem, nem zavaros felhők. Akkor veszítettem, ugye úgy tűnik? Hát. Akkor megint egykor. Ez is itt van középen. Az, hogy a saját pénzemmel nem tudok bánni, nem jelenti azt, hogy ne tudnék sok pénzt keresni. Most erre neked ez mi nagyon a válaszod? komplikált. Tehát mondd még egyszer? Tehát az, hogy a saját pénzemmel nem tudok bánni, nem jelenti azt, hogy ne tudnék sok pénzt keresni. Uh-huh. Okay. Azt gondolom, hogy szereted a luxust, és ha egyszer megkerestem, akkor miért ne használjam, mire tegyem félre, élek a jelenben. Ugyanakkor mégiscsak valamilyen módon az, hogy végülis akkor nem tudsz bánni a pénzzel, az én kispolgári logikámmal. Ez nem jelenti azt, hogy ne tudnék sok pénzt keresni, annak ellenére szorom, azt mondom, hogy ez így van. Attól még lehet sok pénzt keresni. Eltaláltad. Igen. Még ha nem is teljesen eme logika mentén, én azt szoktam mondani, hogy képes vagyok sok pénzt keresni, sőt megharcolni érte, nagyon gyakran egyébként elviszem tulajdonképpen a szakítási tárgyalásban vagyok, hogyha nem fizetnek meg, akkor én azt nem fogom vállalni, de ebből majd, hogy nem presztízs kérdést csinálok, mert utána viszont nem is törődöm az, hogy mire költöm el a pénzt. Tehát sok pénzt tudok keresni, miközben, ha úgy tetszik, nem tudok bánni vele, mert utána nincsen célom, hogy és akkor majd ebből ezt veszek, vagy ide utazom, vagy nem tudom mi. A televízió, amikor az első tárgyalásom volt 91-ben, akkor azt mondtam, hogy én kérek minden egyes néző után X fillért. Soha nem hallott ezt Hankis Elemér, mondta, ezt hogy értem? Például kértem, hogy mondják meg, hogy egy nézőt azon a helyen, ahová az én Friderikus show kerül, mennyiért állítanak elő. Elosztották az átlag nézőszámot a kiadással, tehát a költségvetés, és kijött mondjuk, hogy már elfelejtettem, 1,30. Egy néző 1 forint 30 fillérbe kerül. Azt mondtam, mert kapitalizmus van, ezért én 1,20-at kérek csak, 91. Tehát, hogy kapitalizmus van, én 1,20-at kérek, tehát 10 fillérrel kevesebbet, mint az előző program, hogy érezze, hogy megéri. És akkor azt mondta a Hankis nekem, hogy és ha 10 nézője lesz, jól értem, akkor ön 12 forintot fog kell. Hát mondom, kénytelen vagyok, ezt tudom. Na de hát mennyibe kerül ez a műsor? Önnek kell előállítani. Hát akkor mondom, rosszul jártam, elnök úr. Magam sem tudtam szerintem, hogy mit beszélek, de megharcoltam, hogy már pedig én ennyit kérek, tényleg nem lehetett tudni, hogy ebből
rögtön első adásban 3.600.000 lesz, és az beszorzod mondjuk 1,20-szal, az 4 millió forint környéke volt. Akkor mikor megérkezett, nem volt még se Kft-m, tehát semmilyen cégem, anyámnak a közüzemi OTP számláját adtam meg, és anyámnak megérkezett, ahol 20.000 forintok álltak, és megérkezett 4 millió forint, amiből a következő műsor persze elő kellett állítani, az nem az én pénzem volt. Anyám fölhívott, hogy fiam, ez biztos csak bűnből származhat. Tehát vidd el innen ezt a pénzt, én nem szeretnék belekeveredni. De egy kicsit ez más állítás, csak ez jutott eszembe ennek kapcsán. Sok pénzzel nem tudok bánni, de megkarcolok érte, ez nem azt jelenti, hogy ne tudnék sok pénzt keresni. Így igaz az állítás. És te odatoltad, hogy igen? Igen, eltaláltam. Akkor tehát eltaláltad? Igen, akkor innom kell megint? Így van. Ezt milyen örömmel mondod, hogy egyformán leszünk részegek a végére. Igen, nem leszünk azért ettől, de tagadhatatlan van egy oldási folyamat. Nagyon nem szeretem, ez nálunk annyira álszent, hogy a pénzről beszélni, főleg az, aki adja, az nem szeret róla, vagy úgy csinál, mint hogyha az ember, amikor tárgyal, mint hogyha azzal elárulná a szakmáját, mint hogyha nem ebből élnénk. Egyébként jól találta ki ezt a nyugati világ, hogy ezt mondjuk a menedzsered tárgyalja, és nem te, persze. Mert valamit lefarag az ember presztízsébe, hogy alkuszik, mint a piacon a kofák. Tehát ez valami van van ebben, de én akárkire rábíztam, mindig sokkal gyengébben tárgyalt, és sokkal kevesebbet szerzett nekem, mintha én oda mentem, és nagyon hatásosan vertem az asztalt. Esküszöm, neked nem múlott többen, mint 10.000 forint, és azt mondtam, nem engedek. És már ott voltunk a közelébb. Mondtam, nem, én inkább fölállok. Nekem ez az áram. Én dolgoztam megérte, én tudom, mit tettem bele, tehát vagy ezt tetszik fizetni, vagy viszlát. Amikor az embert viszont megkeresik valami olyan anyaggal, ami egyszer csak a szívecsücskévé lesz azonnal, vagy annyira fontosnak érzik. Amikor kapsz egy főszerepet, akkor nem azt mondod, hogy ezt ennyiért vállalom? Filmről beszélünk. De egyébként ez meg kell, hogy mondjam, ez a szocializmusban egyébként tisztábban működött. Tehát volt egy rend, senkiben nem merült föl, hogy ezt fölrúgja, elment az ember szinkronban, nagyjából tudta, hogy mire számíthat. Egy átláthatóbb rend volt, de én azt nem szeretem, hogyha valaki több pénzt kap, mert jól tárgyal. Bemennek hozzád, mint a Víg Színház igazgatója, színészek, és azt mondják, hogy egyik vagy másik, hogy ő ennyit kér, ilyen fizetést szeretne, mert ő ennyiből tud megélni. Igyekszem a lehetőségeik szerint nagyon komolyan veendő mondat, a lehető legtöbbet fizetni, amit csak a Víg Színház jelenlegi szituációban lehet, és ezen belül viszont az eltöltött évek száma, a munkamennyiség és a munkaminőség nyilvánvaló módon kiad egy rendet. Egyébként az emberek általában ezt tudják is. Megnéztem a cégbevallást, igen. És ott én egy kicsit megdöbbentem, hogy a színészek, például a Víg Színházban, nem azért, mert hogy sokallom, hanem azért, mert azt hittem, hogy alacsonyabbak a színházi fizetések. Ilyen 7-800 000 forintok voltak kimutatva. Lehet, hogy ez persze bruttó bér, ami ha nettóvá válik, akkor 4-500 000-ré válik. És nagyon kevesen tudják, a vidéki színházakban a fizetések pedig még ennél jóval kevesebbek. De félreértés, nem sokaltam. Tudod, értettem. Csak azért döbbentem meg, azt hittem, hogy alacsonyabbak a fizetések. Örülök, hogyha... De akkor jól olvastam, hogy ezt a 7-800 000, hát nyilván ez egy átlagozás, és onnan percben, ha az ember leadózza, az mást jelent. De igen. Péter húz akkor. Igen. Beismerni egy hibát annyit jelent, hogy bölcsebb lettél ma, mint tegnap voltál. És most, ugye? Szerintem ez egyik leglényegesebb eleme a létezésünknek, hogy tisztán lássuk önmagunkat és a cselekedeteink konzekvenciáját. Tehát azt gondolom, hogyha az ember képes arra, hogy azt mondja, hogy elnézést kérek, az alap. Te ilyen vagy? Te belátod a hibádat rögtön? Nem, nyilván meg kell emészteni, nyilván szembe kell nézni vele. De nem próbálsz érvelni ellene? Te nem az a típus? Vagy hogy nem, és akkor egyszer csak majd rádöbbensz az idő előraltával. Bár ez nem látszik rajtam, hirtelen haragú vagyok, tehát tudok zsigerből, de kezelem jól, és ez ügyben Fiedler reggeli Szenekával című könyve, és annak minden nap olvasott sorai sokat segítenek. Minden nap olvasod? Reggeli kávémat ezzel a könyvvel töltöm. 3-4 oldalt olvasok belőle. És akkor ilyen reggeli bölcsességekkel indítod a napot? Még az elején vagyok, és sokkal jobban érzem magam, és nyilván ilyen értelemben az a feladat, hogy ismerjük el, hogyha hibáztunk. Igen, én szerintem a méltóság része, és az egyik legfontosabb tulajdonság, és szerintem te is így gondolod. Hát, hogy így gondolom, igen.
Igen, így gondolom. Igen, nagyjából egyet is értek, bár nekem ez nem ment könnyen. Tehát az, hogy én beismerjem a hibámat, legalább 45-50 éves koromig mindenfajta indokot előszedtem, csak azért, hogy fölmentsem magam egy hibázás alól. Aztán valahogy olyan 45-50 éves korban eljut oda az ember, nem tudom, hogy miért, hogy már megengedheti magának, hogy hibázon, rájön erre, korábban is megengedhetné, meg hát a becsület úgy diktálná, de valahogy ma már egyáltalán nem jelent gondot bevallani, sőt, bocsánatot kérni. Tehát ez egy nagyon furcsa dolog, hogy az ember, hogy idősödik, egyre inkább belátja a saját hibázásának a lehetőségeit, hogy már pedig ilyen van, már pedig tudsz te is hibázni, nem vagy szent. Szóval ezeket mind ha belátod, akkor olyan könnyű azt mondani, hogy bocs, tévedtem, bocs, hibáztam. Az a nehéz, hogyha nem időben mondja az ember, akkor kezd nevetségessé válni. Van most egy ilyen ügyem. Valamit nem volt bátorságom elmondani, és el kellett volna, az adott ponton a feszültséget kellett volna vállalnom, és most már nagyon nevetséges, ha elmondom, hogy bár a véleményem valószínűleg fájt volna az illetőnek, azt a feszültséget kellett volna vállalnom, mert nem beszélni valakivel valamiről, az nagyobb hiba volt ebben az esetben, mint közölni valakivel. És miért nem küzdöd le magad? Miért nem próbálod meg mégis? Nevetségesség ide vagy oda. Tennem, ez még előttem van. Ez hiúsági kérdés? Nagyon, most már több hónapja történt, és nem itt az ideje. Örülök tulajdonképpen most, hogy itt beszélgetünk, egy végső lökést adott, hogy ezt meglépjem. Hát holnap megléped. Mondjuk. Igen. Vagy a következő napokban. Igen. Akkor most ki iszik? Várjál? Igen. Eltaláltam, te jössz. Akkor én. Igen. Akkor én is. És fej mellett haladunk. Én húzok. Igen, én veszem elő a kis... Ez mintha neked lenne kitalálva. Nem tudtuk pedig, hogy a szerencse így hozza. Egy férfinak igenis jól áll a kopasság, sosem vetném alá magam a hajbeültetésnek. Igen, tegyed. Hát mondjuk, ha abból indulok ki, hogy te ezt vállalod, akkor odatolom a poharad az igenhez. Én egyébként ellenkezőleg gondolkodtam, én beültettem a hajamat valamikor először, talán 2000 környékén, mert nagyon kopaszodtam itt föl, és azt gondoltam, hogy tévében nem lehet kopasz ember, de azóta változott a világ, mert van egy csomó kopasz. Ott van Róna Jegon, és tök jól áll neki például a kopasság. Neked sincs, egyáltalán nem tűnik az föl, tehát, hogy mondjam, 5. vagy 6. jellemzőtként figyelek, hogy nincs olyan sűrű hajad, mint volt a szerencsés Dániel, vagy nem tudom én idején. Tehát, hogy de én ebből akkor hiúsági kérdést csináltam, nem tudom, hogyha akkor nem lett volna hajbeültetés, akkor ma hogy viszonyulnék hozzá, de valahogy én vállaltam, pedig iszonyú fájdalommal járt. Úristen, mindenkit lebeszélek, nagyon. Hát gondolod, de itt veszik, tehát ez a donor terület, innen vágnak ki, szakítva a bőrt, nem tudom, 1200 graftot, ami... Semmiképp nem hoztad meg a kedvem. Ez a dolog, de már nem is lehetne. Már egy ilyen fejre nem lehet beültetni hajat. Lehet, hogy most már a tudomány tudja, akkor azt mondták, hogy csak a szorványos területeket tudják beültetni, ha totál kopasz lennék, de nem vagy mondjuk az, mert itt két oldalt megmaradt, egyébként itt marad meg a férfiaknak, de azért azt mondom neked, hogy kellett volna folytatni, és olyan fájdalmas volt az injekciózás. Amikor például mostam a hajamat, akkor egy valóságos idegennek a fejét fogtam, és úgy mostam, semmit nem éreztem, érted? Mert nem nőttek vissza, akkor csak lassan az hogy idegek. ez nem érte meg? Akkor? Vagy hát olyan szempontból meg igen, hát a végeredményt igen, azt szerettem, de nagyon nagy küzdés volt érte. Na tehát, és akkor te? De, igen, eltaláltad. Mert akkor sőt, nekem fel is ajánlották, hogy ingyen csak utána csinálja ki így a lobogó hajamat. Mi volt, ami visszatartott? Ez nem érdekelt. Hiú vagyok, de például sosem zavart, hogy alacsonynak számítok. Szerencsére egy-két ember mindig állt mögöttem a tornasorban, de azt gondolom, hogy az ember az, aki. Tehát színész értelemben is én döbbenten nézem a hollywoodi kollégákat. Ezt a kétségbeesett harcot. Ja, hogy töltetik föl itt, meg töltetik föl itt. Már ez az arcizmus sem rándul, ez egy létező probléma. Hát az egyébként borzalmas. Elképesztő. Én Nicole Kidmannek már nem tud játszani az arca. Persze ki akarja az ember nyújtani azt az időt, amíg bizonyos típusú szerepeket eljátszik, és mivel a piac igazságtalan, bizonyos típusú szerepeket néznek meg a legtöbben, tehát az abból való
kiöregedés, kvázi úgy gondolják, hogy kevesebb szerepet fog szülni. Ezt értem, tehát én nem bántom ezeket a kollégákat, és ott egy nagyon erős présben vannak nyilván. Engem az nyugtat meg, hogy én önazonos vagyok, egyébként pedig remekül lehet parókát föltenni, viszont így egy -15-öt össze lehet hozni. Sőt, lehet, hogy bennem az van, hogy az én kölyök képem, ami a hiúságban kicsit zavarta, mindig úgy gondoltam hogy kicsit fontoskodva, hogy én összetettebben látom a világot, mint azok a tágra nyílt tekintetű fiatalok, akiket játszom. Tehát azt éreztem, hogy ettől bizonyos szofisztikált ügyektől elesem szerepekben. Tehát úgy mondtam, milyen jól jön, összetettebbé válik a figura. Kupaszodástól. Na jó, itt akkor most tartunk egy minimális szünetet, és aztán folytatjuk a kísérleti játékot Rudolf Péterrel. OTP Travel, mert biztosan utazik. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Folytatjuk az Igen vagy Nem című speciális játékot Rudolf Péter színművésszel, rendezővel, a Víg Színház igazgatójával. Most akkor te húzol kártyát? Most én. Igen. Aki az interneten kommentál egy-egy műsort vagy videót, annak valami baja van a mentális állapotával. Jó. Mit gondolsz? Hogy gondolom? A csípőből való válasz az, hogy áttoljam oda. Csak azon gondolkodom, hogy neked, aki közben ezt csinálod, amit csinálsz, nagyon fontos a visszajelzés, tehát egyébként nem feltétlenül egy torz gondolat reflektálni egy műsorra. Önmagában az nem a téboly jele, hogy valaki azt mondja, hogy ebben a műsorban talán jobb, szerencsésebb lett volna, ha. Vagy jaj, de köszönöm, hogy létrehozták. Tehát nem kell feltétlenül negatívnak lenni, ezért ezt a fajta nyitottságot én most megengedően, én magam, és magammal rántalak ebben a tévét, feltételezem, hogy esetleg te is nyitott vagy ebben az ügyben. Vagy magaddal rántasz, vagy nem. Nem. Talált. Szóval a kommentelők egy bizonyos százaléka kétségkívül azt gondolom, hogy mentális állapotán kívül van, és akkor finoman fogalmaztam ennek a lényegét. Azért időnként nagyon hasznos, nagyon értelmes, különösképpen a podcastben. Amikor televízióztam, egyrészt akkor nem nagyon volt kommentálási lehetőség, de már valamennyire volt mondjuk a levélíró, akkor rengeteg hülyeséget írtak. Tényleg olyanokat, amire azt mondtam, hogy kikérem magamnak. De most azért a kommentmezőben, itt ennél a podcasten nagyon gyakran olvasok megfontolandó, használható érveket, támasztékokat, tehát, hogy érdemes ezen eltűnődni. Nem mondom, hogy sűrűn olvasom, mert például aki nem ír helyesen, azt én szűröm. Tehát kérem is a kollégáimat, hogy azokat ne lássam, mert azzal nincs mit kezdjek. Tehát aki össze-vissza a gondolati silányságban szenvedve össze-vissza ír, az nem érdekel. Tehát ott lehet, hogy mentális állapot forog fönt. De egyébként azért ez egy demokratikus intézmény. Van, aki például elzárja a kommentmezőt. Én is a politikai műsoroknál gyakran vagyok úgy, hogy kifejezetten nem adok teret egy ilyen antidemokratikus megnyilvánulás a részemről, bevallom, nem adok teret, mert annyi sületlenséget írnak, hogy ezért aztán inkább a jó is vesszen el, mert annyi a rossz. Tehát ezt eltaláltad. Nem kell az egészet megoldanunk, az csak biztonsági tartalék. Most én húzok, és te korongozol? Most te olvasol. Igen. Gyerek nélkül sokkal nagyobb karriert lehet befutni, mintha gyereke van az embernek. Nekem most tulajdonképpen azt kéne eltalálnom, hogy te erre mit válaszolsz, úgyhogy van 3 gyereked, de mégis csak azt szerint válaszolok, amit én erről gondolok. Úgyhogy igen. De itt ezen a korongon meg vagyok győződve, még nem fordítom föl, hogy nem van, tehát a nem korongot tetted föl, de ugye nem lehet összemérni, ugye nekem nincs gyerekem, neked 3 is van. És ha úgy vesszük, akkor hát igen szép karriert futottál be, tehát ha azt fogod mondani, hogy már pedig ez nincs így, akkor meg kell, hogy értselek. De én meg úgy gondolom, hogy minden más elvonja a figyelmet attól,
például egy gyerek is, hogy az ember a karrierjét egy egyenes pályán tartsa. Tehát én például el se tudom képzelni, miközben nagyon szeretem a gyerekeket, sok barátom, ismerősömnek van, de a te esetedben úgy gondolom, hogy te erre azt fogod mondani, hogy ez nem igaz, mert lám, építettél egy érvényes karriert, miközben 3 gyereket tisztességesen fölneveltél, vagy fölneveltetek. Nem mutasd. Nem. Azt akartam mondani, hogy az állítás az, hogy gyerek nélkül sokkal, azt mondom, hogy nem így van. Ezt mondod ennek ellenére, hogy nem így van, hogy 3 gyereket? Nem, azt mondom, hogy gyerekkel együtt. Mert olvasd el a gyerek nélkül sokkal amikor lehet befutni, mintha gyereke van az embernek. Nem így van. Ezt mondom. Eltaláltál. Nem találtam, igen felé nyomtam. Mert rosszul értelmezted. Te vállaltad a saját véleményedet, igen. Én pedig, bár sejtetted, hogy én ezt fogom mondani, mert a kérdés általánosságra vonatkozik, de tagadhatatlan, hogy amikor mondjuk külföldön forgattam, mondjuk Pacolai Bélával a Kalandorokat, erdélyi körút volt, akkor az, hogy én csak arra koncentrálhattam, az bizonyos értelemben egy könnyebbség volt. Na jó, de ott volt a felesége, tudtad, hogy jó helyen van, jó kezekben vannak a gyerekek. Természetesen. De amikor meg Kecskeméten játszottam Bónit, amikor eljöttem a végből, akkor ott az, hogy ott kint voltak a gyerekek rajzai. Már a te gyereked rajzai. Igen, hiányoztak, és kint vannak a rajzok, hogy én fölhívom őket telefonról. Biztos, hogy praktikus értelemben, rövid távon azt lehet mondani, hogy ha a teljes koncentrációval tudok arra törekedni, ami az én dolgom, és szabad vagyok, és csak magamért vagyok felelős, vannak olyan pontok, ahol valószínűleg ez hasznosabb, vagy célra vezetőbb. De bizonyos dolgok kiestek. Nyilván azt a fajta távolság, tehát jövés-menést, ez Eszter csinálta, hogy rendeztem Sopronban a vágyvillamosát, de nem is tudom, hogy csinálta. Ugye leutazott, megérkezett 5-kor Sopronba, lejátszotta a vágyvillamosát, amit nem kell magyarázni színházba járóknak, hogy mit jelent idegileg, visszavezetett Budapestre, akkor ott annyit tudtunk csinálni, hogy a reggelit én csináltam, és egy fél órával később csatlakozott. De közben ez őrületes erőt is adott. És törekedtünk rá, hogy együtt menjünk szülői értekezletekre. A másik oldalról meg inkább egy ilyen bűntudat van, hogy amikor családok leülnek vacsorához, akkor mi elindultunk játszani. Ugyanakkor ez egy elképesztő pozitív energia közben. Már hogy a gyerek léte, a gyerek tudata. Igen. Hát erre a egykori gyártásvezető, aki ezzel megőrített ezzel a mondattal, mindig fölbosszantott, hogy ami nincs, az nem hiányzik. Tehát valószínűleg én ezt azért nem tudom belátni, mert ha nincs, akkor én ezt nem tudom. Tehát ugye az ember, ha csak fél szemére lát, akkor nem látja a teljes perspektívát, de ha mindig fél szemére látott, akkor nem is hiányzik a perspektíva másik fele. Én váltig állítom, hogy ahhoz a gyerek akadály, hogy az ember egy totális pályát építsen, azzal együtt is mondom ezt, hogy nagyon sok érvényes életutat ismerek, aki egyébként totális pályát épített, és aki történetesen eszembe jut, 5 gyereket nevelt nő, csodálatos. Majd a férje elhagyta, és ennek egy tudós az illető, és tökéletes pályát épített, tehát most meg ellentmondok magamnak, úgyhogy valószínűleg ez személyre szabott, hogy mondtad az előbb. Szabott. Igen. Ez valahogy ilyen elvárás is volt bennem, hogy akar gyereket, hát ez a föld, ez az élet lényege, de... Hogy te mindig is akartál? Én mindig, ez nem volt kérdés, igen. Ráadásul neked 3 van, te pedig 1 vagy. Nekem nagyon fáj, hogy 1 vagyok. Én nagyon... Mindegy, annak megvan a maga története. 31 néhány éves voltam, amikor édesanyámék elárulták, hogy lehetett volna, csak amikor a nyomorúságban éltünk, hogy egyszerűen... Az anyagi körülmények nem tették lehetővé? Igen. Ha hozzászólhattam volna 3 évesen, én szívesen éheztem volna, amiért egy hülye mondat. Hogy legyen egy testvéred? Legyen testvérem, igen. És ez úgy be is akadt nekem. Tehát valamint azt hiszem, hogy húgom lett volna. Tehát ezt nagyon fájdalmasan éltem meg, és furcsa mód élem meg máig. És úgy döntöttek a szülők, hogy nem lesz? Igen. Hát egy elképesztő viszony lehet. Tehát nyilván van harc, azonos neműek, nyilván van egy rengeteg komplikáció, de hála Istennek, amit látok most a gyerekeknek, micsoda támaszok egymásnak, az nekem meg nagyon megnyugtató egyébként. Emlékszem, hogy mennyire jó volt látni, amikor még a Flóra külföldön volt, visszajöttek, és lemaradtunk tőlük egy 20 méterrel mentünk az Apostol utcában, és azok együtt röhögtek. Ez egy rendkívül egyszerű és tiszta kép, nem egy nagy történet, de hogy ahogy őt láttam az ő kis működő közösségüket, ennél jobbat meg nem tudok elképzelni.
Jó. Akkor tehát most nekem kell megint inni? Most átvettem a vezetést. Rendben van. Akkor inkább ragadnék bent egy liftben Orbán Viktorral, mint Magyar Péterrel. Hát ez jó. Inkább ragadnék bent Orbán Viktorral, mint Magyar Péterrel? De nagyon a határán vagyok, előre bocsátom, ami nem indok, csak legfeljebb felmentés. Na, mit gondolsz? Mehet? Aha. Tehát te úgy gondolod, hogy inkább bent ragadnék Orbán Viktorral, mint Magyar Péterrel? Igen. Miért? Azért gondolom, mert riporterként most ugye 2 érdekes kérdés tennél föl, hogy mi vezetett ide, tehát a múltat boncolgatnád, vagy a jövőt. És azt gondolom, hogy egy ilyen éles helyzetben, mint amiben most vagyunk, kíváncsi lennél arra, hogy dolgozza föl valaki ezt a helyzetet. Tehát, hogy Orbán a vesztést hogy dolgozza föl? Vagy hogy egyáltalán ő hogy látja. Számodra most talán egy izgalmasabb kérdés, vagy egy élesebb helyzet, mint a tervekről beszélgetni. Ha már abból indulok ki, hogy amikor beszorul az ember, akkor ott beszélgetésbe bonyolódik, amíg jön valaki a vészjelzővel. Hát ez a szempont őszintén szólva nem jutott az eszembe, lehet, hogyha eszembe jut, de határán voltam, tehát nagyon-nagyon itt tulajdonképpen kéne egy harmadik korongnak is lenni, hogy nem tudom, de az meg akkor semmire nem vezet. Szóval nem tudom, hogy arra kíváncsibb lennék-e, hogy dolgozza föl ezt a mérhetetlen veszteséget vagy vereséget Orbán Viktor, mint hogy magyar, milyen személyiség. Azt hiszem, hát megmutatom, hogy én nem. Tehát azért, mert kiismertem, azt hiszem, az elmúlt 16 évben, meg előtte is, meg volt személyes nexusunk is, tehát nagyjából kiismertem Orbán Viktort. Nem mondom, hogy nem lennék kíváncsi egy ilyen eszement vereség után, hogy mi lehet benne, de miután annyi sok rosszat okozott ennek az országnak, talán úgy mentem magamban, talán tudatán kívül, vagy legalábbis bizonyos dolgokra talán nem volt rálátása, nem volt elég távolságtartása, hogy talán már nem vagyok kíváncsi arra, hogy mi az ő mentő körülménye, hogy ide juttatott egy országot. Magyar Péterrel kapcsolatban is rengeteg averzióm van, tehát úgy vagyok vele, hogy például nagyon sokan írták kommentekben, hogy miért nem hívom meg. Egyrészt, mert politikus nem nagyon akarok ide meghívni, ezt tartottam az elmúlt 5 évben, és akkor úgy gondoltam, ezt a haladó hagyományt továbbra is tartom. Másrészt pedig, hogy annyira agresszíven viselkedik oly gyakran a sajtóval, hogy én nem akarok egy ilyen szituációba keveredni valakivel. De amikor azt mondom, hogy nem, tehát nem ragadnék szívesebben Orbánnal, mint Magyarral, akkor legszívesebben azt mondanám, hogy egyikkel sem ragadnék szívesen, vagy mindkettővel, mert az érdekelne, hogy, de hát ez elképzelhetetlen, hogy 2 ilyen ember, az egyik a 16+4-20 éven át vezette Magyarországot, a másik most fogja, vagy mostantól csinálja. Tehát érdekes lehet ez a szituáció, és mondjuk a vérem az mégiscsak az, hogy legyek kíváncsi mindenki és minden iránt, de ez esetben azt hiszem, hogy átadom ezt a lehetőséget a kollégáknak talán. Nyilván én is ugyanezt gondoltam végig, hogy te mit gondolhatsz végig, nem a saját gondolatmenetem. Egyébként például te, mint egy ekkora színház igazgatója, te megengedheted azt a luxust, hogy politikailag vélemény nyilváníts? Én azt értem el, hogy a Víg Színház a saját útján tud haladni, és ez egy óriási erény, és ez gőgösnek is tűnhet talán, de 130 év nevében vagyok gőgös, meg a szakmám nevében, hogy a Víg Színháznak nem kell igazodni, hanem igazodási de mégis csak a pénzt ők adják. Igen, vagy meg a kell kormány, mondjam vagy a főváros. Semmilyen irányból én telefont az elmúlt 6 évben nem kaptam, és a pályázatomat egyébként úgy írtam meg, hogy azt hiszem az 5. mondat az volt, hogy színházi morál alapján szeretnék meghívni kollégákat dolgozni, és az alapján ítélem meg őket. Mi alapján? Színházi morál? Színházi morál. Az, aki tisztességesen dolgozik. Soha nem kérdezte meg senki, hogy ki rendez ott.
teljesen nyilvánvaló módon. De nem azért, mert te érezted akkor szavát, nem azért, mert te pontosan tudtad, hogy mit várnak el adott ponton, tehát hogy azért nagyon radikálisan ellenzéki rendezőt ne hívjál. Nagyon sok olyan nem a kormány gondolkodásában, nem a kormányoddahoz közel álló rendező dolgozott a Víg Színházban. Tehát, mondj egy-két példát. Nem mondom, mert akkor belemegyek a címkézésbe, úgyis mindenki tudja. Nem fogom én címkézni, mert gyűlölöm az egészet. De volt ilyen ügyem. Téged neveztek jobboldalinak, hogy azért kaptad meg például a Kossuth Kiflit, a Kossuth Kifli rendezését. Hogy azért kaptam meg, és abban a percben, hogy nem engem neveztek ki a Víg Színháznak, én másnap baloldali voltam. Én nem lobbiztam sehol. De mindenki azt hitte nyilván, hogy a másik oldalon lobbizom. Mert alapvetően én téged úgy ismertelek meg, mint egy liberális és inkább baloldali ember. Nézd, alapvetően egy színházi ember liberális kell, hogy legyen. Ha nekem mindenképpen címkéznie kell önmagam, vagy kell keresnem elődöket, akkor Deák Ferencet tudok mondani. Mint gondolat, a nemzeti liberalizmus, az, hogy én azt gondoljam, hogy én szerintem igenis fontosak a gyökerek, és nem szeretem, amikor ezzel bohóckodunk, és nem vagyok irredenta, amikor végig gondolom Trianont, és nem tartom rendjén, aminek történt, de hozzáteszem, hogy egyébként csak 50%-nyi magyar volt. Rengeteg hibát követtünk el az előző századokban, hogy ez idáig vezethetett, de konkrét ügyek vannak, amihez van viszonyom, és nem érdekel, hogy az egyébként valamelyik politikai oldalnak jól esik, vagy nem esik jól. Ez az ügy a színházcsinálás is, egy ilyen ügy. Azt gondolom, hogy ez van, beszélünk dolgokról, és ezek mentén érvelek. Nem vagyok gyáva. Készik. Te? Igen, mert hogy nem találtad el. Nem találtam el. A liftet. A liftet, igen. Na legyen egy utolsó, jó? Rendben. Akkor most én húztam a következő állítást. Az elmét edzeni fontosabb, mint a testet. Hú. Hát ugye színész vagy, itt az elme meg a test, de a test edzése fontosabb, látszik is lankalakodol. Kérem ezt eltüntetni, ezt a mondatot. Igen, de hát Veréb mondja Bagolynak, vagy Bagoly mondja Verébnek, hogy nagy fej, úgyhogy hagyjuk ezt. Hát várjál, azt hiszem, hogy a nem felé húzom el a poharadat. Magyarul, hogy te azt gondolod, hogy ez nem így van, mert a testet is fontos edzeni, sőt, fontosabb edzeni, hiszen egy színész mit csinál? Nagyon az agyát nem használja olyan értelemben, bocsánat, hogy meg kell tanulni a szerepet, át kell magán engedni, vagy nem, és eljátszani. Viszont, hogy néz ki, az egy színész számára igen fontos, mert hiszen sokan nézik. Na te jössz. Eltaláltad, de nem az okfejtésed miatt. Nem az okfejtésed miatt, semmi köze a szakmámhoz, tehát közben igen, megpróbálom ezeket magamra húzni, hogy ezek a beszélgetésnek legyen ez a személyesség, és ne egy filozofálgató legyen, de nem tudok nem nyelvészkedni, édesapám. Ugye apád nyelvész volt? Nyelvtan, történelem szakos tanár volt, de hát gyakorlatilag, ha én belebonyolódtam egy fontos történetbe, és azt mondtam, hogy nem akarom ezt kihangsúlyozni, akkor mondta, hogy a hangsúlyozni már benne van a hangsúlyozni, tehát a kiszócskát nem érdemes használni. Tehát, mindig javítgatott? Mindig. Tehát édesapám a rögzítőn a következő szöveg volt, ahol azt mondott, hogy legyen kedves, hívjon újra. Édesapám valami ilyesmit mondott. Nagy örömömre szolgál, hogy ön engem választott kíváncsiságból, ki tudja miért, hogy hosszan, apa, a szerelmére akarom mondani. De hogy hagyod üzenetet a helyet? Olyan csodálatos, többszörös összetett mondata volt, hogy igen. Akkor innen örököltette is. Igen, egyébként igen. Csodás mondásaink vannak. Az épp testben, épp lélek, tehát az illető, akiről beszélünk, legyek ez akár én, egyébként foglalkozik az elméjével, de az pont a kor haladtával látom, hogy mennyivel többet tudok teljesíteni. Most a kutyánkat sajnos elvesztettük, tehát óriásikat futottam vele, és egyszerűen nem visz rá lélek azóta, hogy ugyanazon az útvonalon menjek. Annyira szerettem a manci kutyánkkal futni, bolyócskáztam közben a kutyával, és nem tudok újra menni. És ezek nagyon nagy távolságokat még pár éve futottam vele az erdőben. Én annyival többre voltam képes, és most ezt valahogy vissza kell állítanom, vagy egy újabb kutyus kell, vagy amikor folyamatosan fociztam, és most sérülések miatt nem tudok, olyan szinten kapcsol ki, tehát ebben, amit most csinálok, ha már magamra húzom, annyira kéne egy ilyen támaszték, tornázom minden nap, de ha ezt vissza kell hoznom, tehát az épp testben, épp lélek, tehát azt gondolom, hogyha
Ha fiziológia az ember összerakja magát, akkor a másik része, az melyik fontosabb, hát bizonyos értelemben álkérdés a kettő együtt, de szerintem irgalmatlan fontos, itt persze belép a színészet is, természetesen tudat alatt, de nem az esztétikai része, hanem a koncentráció képességed, egyszerűen teljesítő képességed miatt azt gondolom, hogy épp testben, épp lélek. Magyarán eltaláltam. Ugye? A kutya mindenit. Nehezen rakja össze magát az ember, tényleg irgalmatlan nehéz elkezdeni, még a reggeli tornát is, még a csikolog. De reggel tornázol? Igen. Hány percet? 20-25 perc körülbelül. Saját súllyal edzel, vagy mit? Ez nem az, hogy lefölrepkedek a levegőbe, 10 kilós medicinlabnákat pörgetek az ujjamon, de egy bizonyos típusú tornát, amit valamit magamnak találtam ki, valamit ajánlottak, de ez, ha nem csinálom meg, az most már szerencsére elég régóta csinálom ahhoz, hogy hiányérzetet szűrés rossz. Napi 20 perc reggelente? Ez semmi gyakorlatilag. Emellett ezt a foci hiányzik nagyon. Hát a nagyapám profi focista volt, tehát van ennek előzménye. Ja, a legcsodálatosabb plebejű sportág, a többi csapatsportágat nem tudod űzni, csak nagy felhajtással. De az, hogy le tudsz dobni két pulóvert, még egy ferdet mezőn is, a másik pedig filozófiailag elképesztő nagy pályán, térben látni. Mit? Az, hogy hova érkezik a másik, és hova kell tenned a labdát, miközben egy sík területen vagy. Úgy beszélsz erről, mintha valaha focista akartál lenni? Volt ilyen? Fociztam a Vasasban, ifi válogatott, az álmom, ez már bár így lett volna, nem. A Vasasban játszottam, nem voltam elég tehetséges ahhoz, vagy nem voltam elég kitartó, vagy túlságosan fontosak voltak a jegyek a szüleim számára. Én 4 kézláb mentem haza a Rádiúti lakótelepen Vácon, tehát megírtam gyorsan a leckémet, én 5-6 órákat fociztam. Tényleg? Így bevonzott? Hát nekem mindenem, máig. Sikerült az Esztert magammal rángatnom, 35 éven van benne, 1 hónappal ezelőtt elkezdte szídni a bírót. Ami azt jelenti, hogy csak beszippantotta, köt mellettem, dagadhatatlan, de pontosan ismeri a les szabályt. És ismeri a les szabályt? Hát, szerintem olyan szabály azt nincs. Nem szerette, hogy... De nincs les. Szerintem nincs olyan, hogy Jó, kezdjük elől ezt a műsort. Nem viccel. Egyszer Vitrai, amikor azt gondoltam, még sportriporter nem voltam, és akkor meg akarom tanulni, elvitt magával egy meccsre, én kértem természetesen, ő közvetített, én mellé ültem. Akkoriban olyan mikrofon volt, pont azért, hogy a lelátó hangulata ne hallatszódjék bele nyilván a bazmegelések, meg az egyebek, hogy csak a szájhoz kellett tartani, és akkor lehetett beszélni, tehát azt közvetítette. És képzeld, ott ültem mellette, és mondta, még amiért meccs elkezdődött, hogy magyarázzam ezt a lest, nem értem. Tehát, hogy szerintem nincs ilyen, mert azt nem lehet megállapítani. És elmagyarázta világosan, tisztán, ahogy ő szokott beszélni, és én azt hittem, hogy most már mindent tudok a lesről. És ő mondta, hogy nem tudom, Dunai 2-nél a labda, les. Mire én, ez nem volt les, mondta be. Menjen a picsába, Fridi. Hát hogy gondolj, hogy belesz, hogy eltartotta a mikrofont, egy meccsbe így beleszóltam, hogy szerintem nem volt les, és a bíró megmondta, hogy nem volt les, akkor még nem volt ilyen gépbíró. Szóval a lényeg, hogy azt például nem lehet megállapítani a lest. Szerintem az egy teljes, abba kéne hagyni a lest, mint szabályt, mert most már meg lehet egyébként, de most már van hozzá technika. Van most már technika. Csak erről eszem, hogy édesapámmal is jártam rengeteget meccsre, neki semmi köze nem volt ez a sportákhoz, de az ég egyet a világon semmi. Fiam is focizott egyébként, apu volt egy ilyen, ő a sakk híve volt, és ezért is hálás vagyok neki. Beültünk a B középbe, Vasasba, és most ne figyelj, tehát tudod kivel. És akkor apu megvárta a dramaturgiai csodálatos érzékkel. Ott ültünk a középen, azt mondta, pici csend volt, azt mondja, bíró úr, a magatartása minősíthetetlen. Így megkiabált apám. De így ebben a stílusban, és hogy néztek ránk 2 ilyen korona között, érezték, hogy velünk van a bácsi, velünk van, picit furát mondott, és utána visszatértek az eredetihez. Mindenki visszatalált. Na jó, hát akkor most mi a végeredmény, Jani? 6-5? Én győztem, és akkor neked még inni is kell. Ehhez ragaszkodsz? Hát muszáj. Akkor most karriert csinálok, remélem a Víg Színházban. Jó, akkor ezt a marketingesen megbeszéljük, hogy mit kell képviselni. Nincsen kibújás. Friderikus Sándor legyőzte egy igen-nem játékban Rudolf Pétert, a színház igazgatóját. De nem minden nap kell dicsőíteni téged. Nem, csak egyszer. Elég egyszer. Jó. Én nagyon örülök, hogy itt voltál, úgyhogy sok mindent kiderült róla. Látod, egy játék mi mindenre nem jó. Erre például sok minden kiderült. És egész jól bírtuk. Egész jól bírtuk. Köszönöm szépen. Köszönöm a meghívást.
Ebben a mai podcastben Rudolf Péter színművész rendező, a Víg Színház igazgatója volt a vendégem, akivel találkozásunk második részében az Igen vagy Nem című játékos beszélgetés formát is kipróbáltuk. Kérem szépen írják meg e-mailben, vagy a kommentmezőben, hogy tetszette önöknek ez az új formátum, ugyanis a visszajelzéseik alapján döntünk arról, hogy legyen-e folytatása más vendégekkel az Igen vagy Nemnek. Aki pedig támogatni óhajtja sokrétű munkánkat, tehát azt, hogy kisebb vagy nagyobb mértékben rendszeresen újítunk a bevált formulákon, többféleképpen is segítheti munkavégzésünket. A legegyszerűbb a videó alatti köszönet gombra kattintani egyet, de a donebly.hu-n vagy a patreon.com-on keresztül is van lehetőség rá, vagy pedig a videó alatt a tartalomleírás után olvasható mindenféle támogatási forma. Ha pedig még nem tette, kérem azt is, hogy iratkozzon fel a YouTube csatornánkra, és kövesse a Facebook oldalunkat is, hogy ne maradjon le a friss beszélgetéseinkről sem. Minden támogatás, feliratkozás, megosztás és egy-egy kedvelés, like is sokat számít, és ezeket köszönjük is. Csak jelezni szeretném, ezekben a napokban van már 5 éve annak, hogy 2021. április végén elkezdtük ezt a Friderikus podcastet. Boldog születésnapot önöknek is, nekünk is, és akkor találkozunk legközelebb, amikor ön megnyomja a lejátszás gombot.